Nézzük meg, hogy mi történik akkor, hogyha egyesség születik. Ha az egyesség az alapján megy, amit most a Fidesz frakció elfogadott 12-én, az úgynevezett munkaértekezletet teljesen törvénytelen formában, ahova még az ellenzéki pártok képviselői sem vonták be, ők egy olyan reorganizációs tervet és hozzá kapcsolódó egyességi ajánlatot dolgoztak és fogadtak el, ami abban áll, hogy a 24,9 milliárd forintot az utolsó fillérig vissza akarják fizetni a következő módon. A bankoknak bizonyos türelmi idővel kezdik el visszafizetni egy 25 éves hitelfelvételnek a kapcsán a tartozást. Egyéb más hitelezőknek, itt gondolom, hogy cégektől kezdve bármilyen más hitelezőre, pedig szinte egy összegbe azonnal. Ezt pedig úgy teszik meg a terv szerint, hogy az ingatlanokat és egyéb más vagyontárgyakat értékesítik. Tehát itt tulajdonképpen ugyanarról van szó, hogy a vagyontárgyakat értékesítik, abból kielégítjük 5 milliárd hitelezőt azonnal, viszont a 24,9 milliárdnak a hátralévő részét, a kb. 20 milliárdot pedig bevállalják a következő 25 évre. Tehát itt végül is a vagyon az mindenképpen elmegy, csak még utána a maradék kb. egy olyan 16 milliárd forint az rajta marad a nyakunkon. És ezt a városnak nyújtani kell durván 25-30 évig, ahogy sikerült meg hitelt felvenni. Tehát itt most arra szedték kilukadni, hogy amit a Mengyes Tamásik állandóan kommunikálnak, hogy vagyonvesztés lesz, igen, valóban vagyonvesztés lesz, akkor, hogyha az egyességet választjuk. Ugyanis a vagyontárgyainkat akkor azon az értéket ők értékesítik, ami a nyilvántartáskor érték. Most itt a vagyonleltárnak az okvéra, amelyet átadnám itt a szakembereknek még a szót, egyet azért megjegyeznék, hogy tehát még egyszer ez a vagyonvesztés, az akkor következik be, hogy egyesség kapcsán ők eladják az ingatlant. Csak egy példát mondok, mondjuk a volt Medikor épülete, a Szövetkerekkel épülete 8,6 millió forintokat nyilvántartott. És egyéb más ilyen történetek vannak, hogy ez a 8,6 milliót ők nagyon szívesen eladják majd egyesség keretén belül, ugyanis akkor nem kell árverést csinálni, csak egyszer értékesíteni, eladják, ebből a magyar pénzt ezt hitelezőre fordítják, utána ki tudja, hogy kiadja még tovább és megüljön. Mert az egy milliárdosságosról van szó, ennyi az érték. Tehát vagyunk ezt akkor következik be, hogyha az egyességi javaslat keretén bevezető ingatlannak értékesítünk. A másik esetben viszont tulajdonképpen arról van szó, hogy minden két esetben elmegy vagyok, de a második esetben a 9,2 milliárd forintnak a fejébe megváltik a 24,9 milliárd forintos adósságokat. A lényeg tulajdonképpen ez a dolog. Ez az egyességi javaslat, ami elfogadásra került, természetesen törvényellenesen, hiszen hát nem volt levezető elnök sem, polgármester asszonyokon nem volt jelen, a többi képviselő sem volt jelen. Ez az egyességi javaslat van pillanatnyilag a kormányhivatal előtt, illetve továbbadta az Alkotmánybíróságnak állásfoglalása. Reméljük, hogy ezt visszavonják, és ezáltal tulajdonképpen újra kezdődik az egész dolog, és egy új folyamatot elterjedíteni. Tehát még egyszer kérek mindenkit, hogy vagyonfelosztástól nem kell félni, ettől ne oszkodjon senki, körülbelül ez így néz ki a valóságban a törvényi áttételváltás. Köszönöm szépen!